Általános mozgósítást rendeltek el Ukrajnában. Minden sorköteles fiatalt és tartalékost mozgósítanak az ország valamennyi régiójában. A 18 és 60 év közötti férfiak nem hagyhatják el az országot. Közben az orosz haderő éjszaka hevesen támadta Harkov városát. Az emberek a metró aluljáróban kerestek menedéket. Oroszország tegnap hajnalban több irányból szárazföldi és légi csapást indított Ukrajna ellen. Szinte óránként változott a helyzet Ukrajnában az éjszaka folyamán is. Az ország második legnagyobb városát, Harkovot, nappal még meg tudta védeni az ukrán hadsereg, estére azonban az oroszok már rakétatüzérségre bombázták, és szinte teljesen körbevették. A lakosság az aluljárókba, metrókocsikba menekült. Az éjszaka az ukrán elnöki hivatal bejelentette, az ukrán fegyveres erők visszaszerezték az irányítást a Kijev melletti Antonov néven is ismert Hosztomeli nemzetközi reptér felett. Moszkva ezt cáfolta. Ugyanakkor az ukrán elnöki adminisztráció már megerősítette, hogy a csernobili atomerőművet és környékét már bevették az orosz csapatok. Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök az éjszaka elrendelte az általános mozgósítást. Az intézkedés része az is, hogy a 18 és 60 év közötti ukrán férfiaknak tilos elhagyniuk az országot. Hivatalos oldalán közzétett videóüzenetében az elnök beszámolt a háború első napjának veszteségeiről is. Az orosz erők 137 ukrán állampolgárt öltek meg, közülük 10 katonatisztek, emellett 316 ember sérült meg. Drámai hangon szólt arról, hogy Ukrajna magára maradt. Ma 27 európai vezetőt kérdeztem meg, hogy Ukrajna tagja lesz-e a NATO-nak. Közvetlenül kérdeztem, de senki nem válaszolt. Mindenki fél, mondta. Az elnök emellett arra figyelmeztetett, hogy orosz szabotőrök hatoltak be Kijevbe. ENSZ békefenntartó misszió támogatását is követelte az uniós tagállamok vezetőitől. Ukrajnának nemzetközi biztonsági garanciákra van szüksége, mondta, világos európai perspektívára, illetve gyors és határozott cselekvésre. Arról is biztosította országa lakosságát, hogy a híresztelések ellenére ő és családja is marad az országban. Közben eddig már 100 000 ukrán hagyta el otthonát országon belül. Több ezren ugyanakkor a szomszédos államokba menekültek, sokan közülük gyalogosan keltek át a határon. A nap folyamán a világ több nagyvárosában emberek ezrei tüntettek az orosz invázió ellen. Tiltakoztak Észak- és Dél-Amerikában, Kanadában és egész Európában. Oroszország nagyvárosaiban pedig a háború elleni tiltakozók közül 900 embert őrizetbe vettek.